Furcsa! Gyertek, nézzük meg együtt, hogy milyen vonatok vannak. Jó. Menjünk. V43-as, M62-es, M63-as. Szállító vonat. Az tehervonat. Napraforgókat, élelmiszert vagy autókat szállít messzi helyek. Áll meg még elég sok mindent. Közmozdony. Közmozdony. 424-es, meg még sorolhatnám. Füstfelhőt fúj ki magából, miközben zakatol. Amik már mai napban normális forgalomban nem közlekednek, ezt is hozzá kéne tenni. Hómaró vonat. Jó, erről már hallottam. Lapátokkal takarítja el a havat a sinekről. El nem tudok hozzáfűzni semmit, mert még nem láttam meg ilyenek, úgyhogy ennyi. Kétszintes vonat. Az emeletes. Emeletes busz csak vonatban. Azt ott hátul el is Skoda. Ez meg. Mágnes vonat. Nem a sinek gurul, hanem a mágnesek tartják a levegőben. Hát de akkor nem gurul. Mindegy. Na, erről már hallottam. Gyors vonat. Ja, Szegedről Budapestre tartó vonat 8 órát késik, mert utasokkal lassan tolják. Gyors vonat, igen. Következő mi? Tartály. Na, M62-es külföldi változat. Folyékony anyagot, például olajat vagy vegyszert szállít Hát biztonságos benzint is, tartályban. meg tejet is szállíthat egyúttal. Mi a kövi? Személyvonat. Hát az emeletes, az sebes vonat, gyors vonat, ilyenek. Ezt amúgy tudom. De miért nem magyar videókat rak be, az a gond. Dízelvonat. Saját motorja van, ezért ott is tud menni, ahol nincs elektromosság. Hát ez igaz, de a villanymozók is saját motorja van például. A V43-asnak, vagy V63-asnak. A következő. Elektromos vonat. Csendes, gyors és a felső vezető. Hát az attól függ. Mert van M63-as, az tudod menni a 260-nal, V43-as meg csak 130-al tudod menni, mégis villag. Úgyhogy igen, ez gond azért. Nézzük meg együtt, milyen színű vonatok vannak. Hát mindenféle. Mutasd meg, hogy melyik képen van a fekete színű vonat. Ariel Chat. Ja, az nem, az piros vagy mi. Ott fent. És nem fogok benyúkálni a kamerában. Ariel Chat az piros. Ügyes vagy. Night Jet az kék. Közmozdony. Eurojet vagy mi a... Az sárga. Mindegy.